Bemelegítés követően 2 kört fogunk futni, ez 3 km. Az első körben a katonai szokásoknak megfelelően kötelékben fogunk futni, lassú, közepes tempóban. A második körben pedig mindenki kiengedheti a gőzt, elég vegyes a korosztály, tehát aki gyorsabban szeretne futni, az nyugodtan megtehetni. A Magyar Honvédség második vitéz Vattai Antal területvédelmi ezredparancsnok helyettese tartott eligazítást kedden délelőtt Nyíregyházán a Bújtosi Városligetben. Ezt követően Stamusz Péter százados vezetésével mintegy 70 katona és 30 kadét kezdte meg a bemelegítést. Szögdelés áll, térkőzés befelé, kifelé, folyamatosan. Mindezt a katonai futónap keretein belül. A Nemzetközi Katonai Sporttanács 2006 óta minden év februárjában megrendezi a katonai sportok napját, és azon belül ezt a futó rendezvényt. Ezen a tagországok katonái vesznek részt világszerte több százezren. Magyarország 1991 óta tagja a sporttanácsnak, és 2016 óta vesz részt a futónapon. Ezen a rendezvényen a mai nap a második Vitéz Vattai Antal területvédelmi ezred szerződéses, hivatásos és tartalékos állománya fog futni, és hozzánk fog csatlakozni a Toborz Ilda munkatársai, valamint csatlakoznak hozzánk honvéd kadétok. Ha jól tudom, akkor várjuk a Vásárhelyi Pál Technikum csapatát, a Vasvári Pál Gimnázium csapatát. Ha minden igaz, akkor érkezni fog az Abigail Gimnázium, illetve Biriből a Dankó Pista szakiskola, gimnázium és általános iskola csapata. Körülbelül 100 fő részvételére számítunk a mai nap. A rendezvény célja a nemzetközi összefogás és az egészséges életmód népszerűsítése. Valamint rávilágítsunk arra, hogy a katonai hivatás gyakorlásához elengedhetetlen és nélkülözhetetlen a rendszeres testedzés, hiszen a mai kor katonáival szemben alapvető elvárás, hogy mentálisan és fizikálisan megfeleljenek azoknak az elvárásoknak, amelyeket velük szemben támasztanak, és végrehajtsák azokat a feladatokat a legmagasabb szinten, amelyeket rájuk bíznak. A katonák részéről külön felkészülést nem igényelt a közel 3 kilométeres táv teljesítése, hiszen a rendszeres testedzés a napi programjuk része.